parece mi gente para gozar. Idén 5 éves a Latimo, azaz a Latin-Amerikai Magyar Egyesület. A szervezet tagjai a születésnapot egy díszvacsorával ünnepelték. A Latimo egyébként Dél-Amerika kutatókból, üzletemberekből és diplomatákból áll, akik a kontinens népszerűsítését tűzték ki Magyarországon. Ugye általában a magyar emberek nem igazán jutnak el, meg nem is igazán tudják, hogy néz ki ez a Latin-Amerika, mi a múltja, mi a jövője, és egyáltalán mit csinálnak ott az emberek, hogy gondolkodnak, hogy éreznek, mit esznek, mit tartanak szépnek. Viszont azok, akik ott töltöttek az életükből néhány évet, mint a Latimónak jó sok tagja, azok tényleg a szívük egy részét ott hagyták, ettől talán különleges a szervezet. Nem akarok nagy szavakat mondani, talán referenciává váltunk. Azt értem ez alatt, hogyha Magyarországon valakinek Latin-Amerikát eszébe, hogy valamit szeretne csinálni Latin-Amerika kapcsán, vagy akár támogatást szeretne kérni, akár eszmei, akár anyagi támogatást, akkor nagyon gyorsan megtalál minket. Tehát úgy, ha Latin-Amerika mint olyan felmerül, akkor a következő gondolat ma már azoknak, akik a fejbe egyáltalán felmerül, az a Latimo. Úgy gondolom, hogy ez azért nem rossz eredmény 5 év után. Mi rengeteg filmet, könyvet, megemlékezést támogatunk, rengeteg olyan eseményt támogattunk, amely az előbb felsorolt témákat kutatja. Én azt gondolom, hogy a Latin-Amerikai Magyar Egyesület céljait alapvetően elérte, hisz fenntartunk hírportált, adunk hírt tévében, rádióban olyan eseményekről, amely Latin-Amerikához kötődnek. Idén kiadtuk azt az amerikai országokról szóló katalógust, amely egyedülállóként és először jelent meg Magyarországon, amelyben minden amerikai és nem csak latin-amerikai ország katalogizálásra és leírásra került. Balogh Sándor még hozzátette, hogy úgy gondolja, a Latin-Amerikai Magyar Egyesület sajátos civil eszközeivel továbbra is a déli kapcsolatok felvirágoztatásán fog dolgozni.